Na, nézzük az első technikát, a helyes lökés végrehajtását. Ugye itt nagyon sok tipikus hiba van, megmutatom, hogy mik ezek a tipikus hibák, amiket elkövetünk a lökés technikánál. Ez érdemes kigyakorolni saját magadnak is, hogy amikor ugye egyedül lejössz esetleg gyakorolni, vagy barátokkal lejössz biliárdozni, érdemes egy kicsit gyakorolni ezeket, hogy pontosabban tudjál lökni. Most felrakunk két golyót, ugye a fehér golyót, meg egy célgolyót, azt tök mindegy, hogy miért, és megjelöljük a helyét. Ugye a krétát nyugodtan használd, a krétával ilyen körkörös mozdulatokkal meg tudod jelölni a két golyónak a helyét, és így mindig ugyanoda tudod visszarakni. Jó? Tehát ez nagyon fontos, hogyha valamit 5-10-szer akarsz gyakorolni, hogy mindig ugyanoda tud visszarakni. Na most, az első dolog, hogy kösd össze a célgolyót és a fehér golyót a dákóddal. Ezt így nyugodtan ilyen kvázi mérőeszközként használhatod a dákót, és aztán ide állsz mellé. Ugye én balkezes vagyok, úgyhogy a bal kezemben van a dákó, tehát a jobb oldalra állok. Ha te jobbkezes vagy, akkor értelemszerűen fordítva, akkor ide állsz a bal oldalára. Az a lényeg, hogy a vonal mellé állj. A kezedet, a dákó tartó kezedet, azt szorítsd ide a csípődhöz, az övedhez lényegében, és tartsd itt, és akkor így álljál a vonal mellé, és lényegében így tökéletesen egyenest tudsz végrehajtani. És az első tipikus hiba, amit látok, az az, hogy instabil a beállás. Tehát nagyon sokan azt csinálják, hogy ilyenkor egyszerűen csak így lerogynak, így rogyasztanak, vagy akár hátralépnek, és teljesen instabil a beállás. Sokkal egyszerűbb távolról oda menni, megtámadni a golyót. Tehát amikor itt van az övednél a dákó, akkor két lépésben lépjél oda. Én balkezes vagyok, tehát bal lábbal indulok, bal, jobb. És így megyek oda a lökéshez. Ha jobbkezes vagy, akkor értelemszerűen jobb lábbal indulsz, tehát jobb, bal. És már is ott vagy lent. Tehát érdemes így kezdeni. Két lépéssel megtámadni a golyót. Hátulról előre, így sokkal stabilabb leszel, és nyugodtan lehet támaszkodni az asztalon. Tehát itt az alkalommal ugye támaszkodok az asztalon. Jó? A következő tipikus hiba, hogy túl erősen szorítják a dákó végét. Ezt mindig szoktam látni, hogy nagyon erősen rászorítanak. Ez nem lesz jó majd a lökésnél, mert a lökésnél, ha rászorítasz, akkor túlságosan így beleránthatsz a lökésbe. Nem szabad szorítani, inkább lazán kell fogni, és azt szoktam mondani, az első 3 ujjal fogjuk. Tehát igazából ez az első 3 ujjaddal fogd, és tök lazán. Az a lényeg, hogy szépen, lazán mozogjon benne a dákó. Jó? Hol fogjuk meg hátul? Ugye nem a teljesen legvégén kell megfogni, hanem az, hogy hol fogod meg, azt úgy döntöd el, hogy amikor belépsz, ugye 2 lépésben, és amikor a dákó hegye eléri a fehér golyót, akkor neked függőlegesnek kell lenni az alkarodnak. Függőleges, az a jó beállás. Tehát, hogyha neked így fogod a dákót, és nem függőleges a alkarod, az ugye látszik, hogy ez nem jó, az se jó, ha így van. Úgyhogy a legjobb az az, hogy beállítod magadnak ezt. Függőlegesen az alkarod. A következő tipikus hiba, ezt hátulról lehet majd megmutatni, hogy hátulról nem függőleges valakinek az alkarja. Tehát például beáll valaki, és akkor nem függőleges az alkar, hanem vagy így betörik az alkar, vagy így. Tehát a könyök az vagy beljebb, vagy kijebb van, ez nem jó. Itt is figyeld magadat, vagy ha a barátoddal vagy lenn, akkor kérd meg a barátodat, hogy figyelj meg hátulról, hogy nincs-e így a könyököd, illetve az alkarod, hanem egyenes-e. A csuklónak sem szabad betörni. Sem befelé, sem kifelé nem szabad törni, hanem teljesen egyenesen áll. És mondom, 3 ujj. Tehát simán lazán szaladjon benne. Jó? A következő, amikor lökünk, nagyon sokan azt hiszik, hogy a karunkkal kell lökni. Tehát, hogy izomból. Nem. Képzeld azt, hogy ez egy inga. Tehát a könyököd az a fix pont, és akörül szépen az inga, olyan, mint egy ingaóra. Szépen így megy az alkarod. Tehát a könyököd fix pont, és így megy az alkarod. És ebben van mellesleg a dákó. Tehát így kell működnie. Felhúzom, elengedem, és már is átmegy. Felhúzom, elengedem. Tehát mint egy inga. Igazából a dákó súlya viszi előre magát. Tehát nem te tolod előre, hanem csak felhúzod, megadod neki ezt a lendületet, és maga a lendülete, a súlya fogja előre vinni. Következő hiba. Túl magasan tartják sokan a dákónak a végét. Ez nem jó. Ha ilyen szög van a dákóban, akkor nem tudod pontosan meglökni a fehér golyót, mert ugye ez a szög valamilyenféle extra forgatót ad bele a fehér golyóba, hanem lehetőleg vízszintesebben legyen a dákó. Tehát bárhogy is állsz, mindig vízszintes legyen a dákó. Ne legyen ez, hogy ez, tehát ne legyen teljesen, hanem tök vízszintesen, akkor is, ha falon vagy. Például, ha a fehér golyó itt lenne,
Sokan ezt csinálják, hogy így állnak neki. Ez nem a legjobb, mert ugye fönt van a vége, akkor is teljesen vízszintes legyen. Így. És akkor legfeljebb ide teszem a kezemet hozzá a falon. Jó, és akkor így, ez a lényeg, hogy vízszintes legyen. Következő. Mit csináljunk az előlévő kezünkkel? Nagyon gyakori hiba, hogy az előlévő kezet ugye nem tudunk vele mit csinálni, és az ujjainkon támaszkodunk. Tehát szoktam ilyeneket látni. Ugye ez nem mindig jó, mert az ujjad egy idő után elfárad. Az ujjadon nem tudsz így támaszkodni. Nagyon fontos, hogy a teljes tenyerünk legyen lent. Amit úgy lehet megállapítani, hogy ez a rész itt, tehát a hüvelykujjad alatt, ez a rész ez mindig legyen a poszton. Így. Tehát ne emeld meg. Tehát ez is hibás, hogyha így van. Nem stabil. Ez viszont stabil. Na most, amikor ez megvan, akkor a hüvelykujjadat keresztbe tedd föl ide a mutatóujjadra. És ezen a kis V alakon, ezen a kis ágyon, ezen fog futni. Ezt úgy hívják, hogy nyereg. Tehát ez a kezed, ez a nyereg. Ezen fut majd ugye a ló, ezen fut a dákó. Amikor majd ugye beszélünk később arról, hogy a fehéret azt nem csak középen lehet meglőni ám, hanem a közép fölött vagy alatt azt sem úgy csinálom, hogy felemelem az ujjaimat, meg leteszem, hanem végig lent van a tenyerem, és figyeld, a többi ujjamat fogom összehúzni és széttolni. Jó? Tehát a többi ujjamat. Így. A lehető legstabilabb, jól széttárva az ujjakat, hogy stabil legyen. Feljebb húzom, és így. Ha feljebb húzom, felemelkedik a dákó. Ha lejjebb tolom, lejjebb megy. Így tudom majd irányítani. Amikor a felső vagy alsó forgatókat kell löknöm. Oké, na nézzük, mi van, amikor leértünk a beállásba. Akkor próbamozdulatokat kell csinálnunk. 3-4 próbamozdulatot szoktak javasolni, ezt úgy hívják, hogy vizírozás. Tehát amikor lent vagy, akkor érdemes nem rögtön előni a fehérgolyót, hanem egy néhány ilyen próbamozdulatot csinálni. Közben esetleg érdemes hátra nézni, hogy minden függőlegese, ugye oldalról is, meg hátulról is. Így van. És amikor lenézel, akkor az állad alatt kell látnod a dákót. Jó? Tehát itt, az állad alatt. Ugye nagyon sok játékos úgy játszik, hogy teljesen ide lemegy, és szinte az állához hozzáér a dákó. Jó? Tehát ezt kell látnod, ha lenézel, hogy az állad alatt van a dákó. Megcsinálod a néhány próba mozdulatot, a vizírozást, és ezzel tudsz gyakorolni. És ha 3 ilyen mozdulatot csinálsz, utána a 4-re érdemes ellökni. Na most, amikor ellökjük, ott az olyan hibát szoktam mindig látni, hogy nagyon sokan visszahúzzák a végén a dákót, úgymond belerántanak. Tehát azt csinálják, hogy nem ellökik a fehéret teljesen, hanem egyszerűen meglökik és megállítják a dákót. Ez nem szabad. Tehát ne állítsuk meg a dákót, teljesen hagyjuk kimenni. Tehát felhúzzuk az ingát és elengedjük. Felhúzzuk és elengedjük teljesen. Magyarul átszúrod a fehéret. Tehát nem állsz meg itt, hanem tovább szúrod. Azt szokták mondani, hogy körülbelül egy ilyen 2 golyónyira még. Tehát 2 golyónyira még menjen tovább. Ezt ide be is jelöltem, ide rakom a krétámat, ezt te is be tudod csinálni. Ragd a krétát, és neked a krétáig el kell tolnod a dákót. Na nézzük. Tehát beállok, megcsinálom a kis próbamozdulatokat, lazán fogom hátul, és szépen átszúrom, felemelem és átszúrom. És nézd meg, a dákóm hegye az ott ér véget körülbelül, ahol a kréta van. És nagyon fontos, hogy ne föl a levegőbe, tehát ne szúrjál föl a levegőbe, vagy ne ugorjon le a dákó a kezedről, hanem a posztón, az asztalon érjen véget a lökés, és körülbelül úgy átszúrva, hogy körülbelül az átszúrt golyó, tehát a fehér golyó után körülbelül 2 golyóval. Szuper. És az utolsó hiba, amit szoktam látni, az utolsó gyakori hiba, az, hogy hamar felugranak a lökésből. Tehát azt szoktam látni, hogy valaki szépen ellöki a lökést, és már fel is ugrik és megy a következőre. Rohan. Nagyon sokan rohannak tovább. Nem jó, mert a lökés végébe még bele tudsz ugrani, és el tudod rontani a lökés végét. De úgy érzékeled, hogy már ellökted, és mész tovább, de valójában a lökés utolsó pillanatát elrontod. És ez nem jó. Len kell maradni. Tehát érdemes egy ilyen utánkövetéssel lemaradni. Tehát amikor beállok a beállásba, megcsinálom a próbamozdulatokat, felhúzom, átszúrom, lemaradok, és utána állok fel. És így lesz a vége. Na, akkor ezt foglaljuk össze az egészet, hogy tudom összerakni a saját lökésemet, hogy tudod te is összerakni a saját lökésedet. Érdemes egy ilyen rituálét csinálni magadnak. Úgy hívják, hogy lökésrutin, lökésrituálé. Mindenkinél ez más. Ugye a lökéstechnikák is változnak, mindenkinél más és más, de például én javaslok egy 7 pontos technikát. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ezt magadban tudod számolni,
És így sokkal jobban tudsz koncentrálni a helyes lökésre. Na nézd, az első 2 az a belépés. Tehát megfogom, ide teszem, 1, 2, ezt magadban számolom. Magadban számolod, 1, 2. Utána 3, azok a vizírozások, 3. Utána 4-re felhúzom az ingát, 5-re átszúrom, 6-ra lennmaradok. Ugye ha azt nem építettem volna be, akkor ugye felugranék nagyon sokszor én is. Úgyhogy én is itt tanultam meg annak idején, hogy a 6 lennmaradás, és 7 szépen felállok. Tehát ez a 7 pontos mozdulat. És lényegében, ha ezt számolod, meg fogsz lepődni, én is meglepődtem, sokkal több golyót lökök be, sokkal több asztalt tudok végigpucolni ezzel. Azzal, hogy egyszerűen végig számolgatom. Így nem fog zavarni az, hogy körülöttem esetleg beszélgetnek, vagy megy a zene, vagy zaj, teljesen oda tudok koncentrálni. Tehát még egyszer, ezt érdemes gyakorolnod. 1, 2, 3, megállok, 4, 5-re átszúrom, 6 lennmaradok, és 7-re felállok. Jó? Jó gyakorlás!